Sziasztok! Mint látjátok, nem a megszokott helyemről a szimulátorülésben jelentkezek be. Ennek az az oka, hogy egy új formátumot próbálok ki a csatornán. Több mint egy éve egy Simagic Alpha mini bázist használok, és a napokban a tulajdonomba került a testvére, a Simagic Alpha. Így arra gondoltam, hogy ez egy remek alkalom lenne, hogy a két terméket bemutassam, és nyilván össze is hasonlítsam őket. A két bázis kiegészítve az Alpha Ultimate-tel a Simagic előző generációs sorozatába tartozik. De úgy gondolom, még 2025-ben is teljesen megállják a helyüket, nem véletlenül forgalmazza még őket a gyártó. És akkor térjünk is rá a két bázisra, amelyek gyakorlatilag egymás testvérei. Azzal az egy különbséggel, hogy az Alpha Miniben egy 10 Nm-es, az Alphában pedig egy 15 Nm-es szervomotor dolgozik. A kérdés adott, a több tényleg jobb-e? A felépítésük nagyon hasonló, gyakorlatilag csak a motor méretéből adódó különbségek vannak a vázban. Nyilván emiatt ez egy kicsit hosszabb is, illetve nehezebb is, de a keresztmetszetük azonos, így a felfogatásokat ugyanúgy meg tudjuk oldani. De ha már felfogatás, fel tudjuk őket fogadni oldalról, előről, illetve alulról is. A motort egy nagyon masszív CNC megmunkált alumínium házali körbe, amely egyben a hűtésért is felel, gyakorlatilag hűtőbordaként funkcionál. De nem kell meglepődni, ha használat közben melegszik, ez teljesen normális, a ház vezeti el a hőt. Nincsen bennük ventilátor, ebből adódóan eléggé halk termékről beszélünk, gyakorlatilag nincs is nekik hangjuk. Mindkét bázisban egy nagyon magas felbontású encoder dolgozik, amely több mint negyedmillió impulzus képes érzékelni fordulatonként. Ez gyakorlatban annyit jelent, hogy egy körbefordulás negyedmillió apró kis pozícióra oszlik fel, vagyis a szoftver elképesztően pontos visszajelzést kap. És mindez mindössze 1 millisekundumos késletetéssel történik, így a reakció gyakorlatilag azonnali, nagyon pontos, és részletgazdag FFB-t kapunk. Mindkét bázis a Simagic saját fejlesztésű vezeték nélküli quick release rendszerét használja, ez azt jelenti a gyakorlatban, hogy a kormány mechanikusan is, illetve elektronikusan is egyetlen mozdulattal csatlakoztatható, az áramellátását is a kormány innen a csatlakozón keresztül kapja. Nincsen szükség semmilyen kábelre, azonban harmadik féltől származó kormányok is természetesen csatlakoztathatók, ebben az esetben viszont szükségünk van kábelre, vagy a kormány Bluetooth-szal csatlakozik fel a számítógépre. A bázison 4 periféria csatlakozó található, egyik fel az áramellátásért, másikkal a számítógéphez tudjuk csatlakoztatni, a maradék kettővel pedig további eszközöket tudunk rádugni. Ebben az esetben ezeket az eszközöket, mint például a váltó, kézifék vagy pedál nem a számítógéphez kell csatlakoztatni, hanem a bázishoz, és a bázis felel a kommunikációért. Na de jöjjön a lényeg. Szerelj fel a Rigra az Alpha bázist, és nézzük meg milyen érzést ad a kis testvéréhez képest. Gyorsan fel is szereltem az új bázist a Rigra, és ahogyan elindítottam a Simagic programját, az rögtön felismerte, hogy most az Alpha van csatlakoztatva. A jobb felső sarokban már ki is írta, hogy 15 Nm a maximális nyomaték. A tesztelés főképp Le Mans Ultimate-ben végeztem, illetve egy picit próbálgattam az iRacing-ben is, ahol őszintén szóval nem sok különbséget éreztem, így inkább az LMU-ra koncentrálnék. A játékban az FFB erejét autófüggően eddig 75-80% körül használtam a Mininél, most viszont az Alphánál 50-55%-ra vettem vissza, ami nagyjából arányosan ugyanaz az erő. Fontos hozzátennem, hogy még a Minivel több mint egy évet mentem, addig az Alphával még csak pár versenyt sikerült teljesítenem. Szóval mintavételezés nem ugyanakkora, így inkább csak az első élményekre tudok hivatkozni. Az első dolog, amit észrevettem, az a hátsó tenger visszajelzése. A gyors kanyarokban sokkal több apró mozdulatot érezni, például amikor a gumik egy pillanatra megcsúsznak, amit először úgy éreztem, hogy kicsit átok, mint áldás, vele túlreagáltam, és ebből következően el is dobtam az autót, szóval kellett pár kör, míg hozzászoktam ehhez, és kezelni tudtam. A legnagyobb különbséget a két bázis között a gyors kanyarokban éreztem. Itt az Alpha kevésbé fogy el, tehát jóval ritkábban jelentkezik a clipping. És ha már szóba került, mi is az a clipping? Clippingnek azt nevezzük, amikor a bázisnak nagyobb erőt kell leadnia, mint amire képes. Ilyenkor a játék egyszerűen levágja a csúcsokat, vagyis a 100% feletti erőhatásokat nem adja vissza. Ez torzítja a force feedbacket. A két videón is látszik, hogy az FFB csúszka mini esetében sokkal többször megy el pirosig, ekkor történik ez a jelenség, amit szép magyarosan clippingnek nevezünk. Összességében az Alpha feszesebb, fluidabb érzést ad, és az úthibák, bukkanók karakteresebbek, jobban átjön a pálya textúrája. Lassabb kanyarokban viszont az első tengely tapadását érzem jobban, főleg amikor az autó finoman tolja az órát. Ezek nem óriási különbségek, de mindenképpen érezhetőek.
de tényleg olyan minimálisak, ami miatt úgy gondolom, hogy nem kell rögtön a boltba szaladni, hogy kisebbről nagyobbra váltsunk. Egy dologban viszont biztosan jobb, és az mérhető is, az a melegedés. Mivel az alfanál a beállítások miatt ritkábban működik a teljesítményhatár közelében, jóval hűvösebb marad a hosszabb futamok után is. De hozzá kell tennem, hogy a mininél sem éreztem egyszer sem, hogy a melegedés miatt romlott volna a teljesítménye. Összességében elmondható, hogy mindkét termék rendkívül magas minőségű, mind anyagfelhasználás, mind működés tekintetében. Az Alfa egy picivel erősebb, pontosabb, részletesebb, de ez nem azt jelenti, hogy a mini ne lenne kiváló választás. Megmondom őszintén, hogy ez számomra nem nagy meglepetés, hiszen gyakorlatilag a motor méretétől eltekintve ugyanarról a két bázisról beszélünk, ahogy a videó ellen is említettem. És gyakorlatilag ezzel tudom zárni a gondolataimat, hogy a különbségek minimálisak. Köszönöm szépen, hogy megtekintettétek a videót, ha tetszett, akkor lájkoljátok, illetve, hogyha szeretnétek még ilyen tartalmat látni, azt jelezzétek a komment szekcióban ott alul, és ha már ott jártok, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!